Sziasztok, én nem vagyok, és itt egy újabb kataklizmás videó lenne. És most már jelentkezik a várva várt rész, ami nem más, mint az Anzu madár megölése. Innen jelentkezik nektek Outlandből, Outland belül Terra Foresten belül pedig ebből a kis szürke részből. Azon belül is a jobb oldali instából, ami nem más, mint Setekharc. És a Setekharcból ugye megtalált ez az Anzu nevezetű kis boss, ami hát nem mondom, hogy 100%-ban, de azért hogy sem tudom, 100%-ban, de azért dobja magát. Na, menjünk be. Igen, és közben egy jobb helyet adtatok ki a fejetek, és akkor heroikba kell bemennetek, 5 player heroikba. Mivel a normal mentebben nem lesz ott Anzu, éppen ezért. Na. Gyorsan be is menjünk. Ez a lényeg annyi, hogy bementek, átrantok mindenkin, amíg el nem értek Anzuig. Onnantól fogom, hogy mehetek tőle az utolsó bosszig. Mert ugye 3 bosszos instáról beszélünk. Van egy a közepén, utána lévő már Anzu. És miért kinkteteszem magamra, azt én nem tudom egyébként. Mindegy, kezdjük el jötteni itt a jó népet. Oké, de is megvan. De látjátok, ez a kis 70-es insta, tehát itt nem lesz nagyon nehéz dolgotok. Szépen bejöttök és csak öltök. Na, itt szépen elmentünk. Hát ezek szerintem ilyen... Ezek itt szerintem bealudtak. Na, ezek már aludtak be, az jó van. Ezt a madarat itt bevártuk szépen, na menjünk tovább. El is érkeztünk az első bosszunkhoz. Ami nem lesz nagyon erős, 113 kell. Nem sebez olyan nagyokat. Jaj, de itt jött az egész bogás. Na, egy ilyen relikvia, de ez elég szar, tehát ez nem kell nekünk.
Badge of Justice, ez se kell nem. Menjünk tovább, elértünk a lépcsőig. Majd gyorsan elsúranunk. Na. És van más egy jó hírem. Ott az ajtó mögött, már is ott állt az Anzu nevezetű kis boss. Megvárjuk, míg az a kedves kis kék kígyó, vagy mi az? Ennyi a lényeg, hogy meg vagy még elmegy. Gyorsan oldalba menjünk. És ott is a Anzu. Itt meg az őrök. Na. Kezdjük ölni Anzut. ...235k HP-je van ennek a kedves Anzunak. Igen, és már is itt a... Kicsit... Hát nem is olyan nehéz ez benne. Lényegében annyi, hogy Anzu így... kétszer átvált ilyen alakba, tehát kétszer ilyen átalatlan és kicsit átlátszó lesz, kicsit szürkés lesz, és akkor amíg ebben a formában van, addig nem tudjuk sebezni. És annyi a bajom benne, hogy még közben és közben béníteni is tud minket. Ehhez szórakozik itt velünk ez a kis madár. És ezt kétszer meg fogja csinálni. De igen, most már a második. Ezt meghaltak. És mennyit lebénított minket ez az Anzu. Remélem dobni fogja Mámauntot. Egyébként már elég régóta ide jöttem ebbe az instába, elég régóta azért jövök ebbe az instába, és próbálom már farmolni ezt a montot, de nehéz, nem dobja. A Hunterem neked, Hunterem nem már dobta, de nekem nem. Fura, hogy a Palam nem akarja dobni. Nem szeretek ebben nagyon ez az Anzu. És nincs ott az Anzu. Na, ezzel látjátok, hogy ilyen szép kis transpong itemet dobott. De ő csak Hunternek jó. Na mindegy.
Még lejövök az utolsó boss, aztán búcsúznék is itt tőletek. Remélem most már egy kicsit hangosabb voltam. Ha nem, akkor próbálok valamit tenni a hanggal, de szerintem hangos voltam, és azért most már kicsit hangosabb voltam, és már lehetett azért hallani, mit mondok. Szép kis. Na de ennyi lenne az anzus kis videó. Tehát én nem mond voltam. A legközelebbi találkozunk. Sziasztok!